Akkor kezdeném a hibákat. Az első hiba az, hogy bekapcsoltam a 2.6-tól kezdve a 29C-ig mindent, de sajnos egyetlen egy, amit látszik is a képen, egyetlen egy darab menetrend nincs. Na most ezt hol tudom bekapcsolni vissza, hogy legyen se a 3-a, se a 7-se, se egyik se. Amint látjátok, egyetlen egy darab menetrend nincs ebbe a kurva izével. 2.16-ot használok, nem tudom mi van. A másik hiba az az, hogy innen a vasútállomásról vagy akármelyik helyről kiállok, és egyszerűen lefagy. Az 56-osok teréig nem tudok elmenni, a vasútállomásról meg kifordulok, aztán ennyi is volt. Ha meg a 30Y-nal vagyok, és nem a 2A-val vagy a 2C-vel, akkor meg tudok csinálni 3 megállót, aztán ennyi. Ez nem tudom miért van, ha tudtok, segítsetek. Kösz.